ismételten köszöntök szeretettel mindenkit. Most már jó ideje nem találkoztunk ilyen előadáson. A legutóbbi viszont nem fejeztük be a témát, az egyház küzdelmét a gonosz lélek ellen, és ezért hát gondoltam, hogy amíg még nem múlt el túl sok idő, akkor be is kellene fejezni. A múlt alkalommal csak ismétlésképpen, ugye szó volt magának a gonosz léleknek a létéről, az ő tevékenységéről, a különböző ugye tevékenységének a különböző rendkívüli formáiról, ugye a rendes formája az a kísértés, a rendkívüli formája ugye a legsúlyosabb a megszállottság, erről beszéltünk a múlt alkalommal. Ez egyben ugye a legritkább eset is, azonban vannak még különböző formájú lidércnyomások, ördögi zaklatások, amelyek ugye kiterjednek nem csak személyekre, hanem tárgyakra, helyszínekre, sőt állatokra is. És most hát ezeket az egyéb fajta rendkívüli ördögi tevékenységeket részleteznénk egy kissé. A magáról az exorcizmusról, ami pedig ezekre sok esetben ugye a szükséges gyógyír, erről leginkább a múlt alkalommal beszéltünk, ennek a lefolyásáról a exorcizmus alatt megnyilvánuló különböző jelenségekről, de röviden valószínűleg hát visszatérek, tehát lesznek átfedések óhatatlanul a múltkor is a mostani előadásban. Hát nézzük tehát a gonosz lélek rendkívüli tevékenysége, ugye ami a megszállottságnál enyhébb, hát elsősorban a zaklatásoknak a különböző formáira térünk ki. És ugye egy különleges formája, hogy a gonosz lélek jelenléte kötődhet nem csak személyekhez, hanem helyekhez. Ugye most itt ne beszéljünk ilyen horror filmekben illő szellemjárta, ugye elhagyatott kastélyokkal, meg ilyen hasonló dolgokkal, de azért valóban előfordul, hogy bizonyos házakban észlelnek titokzatos zajokat, csikorgást, tompa ütéseket, hangos lépteket, ajtók erőszakos kinyílása, zajos becsukódása, bizonyos láthatatlan állatoknak a neszeit ugye érzékelik, illetve tárgyak eltűnnek, és egy bizonyos idő után egészen váratlan helyeken előkerülnek. Na most ugye persze, természetesen, hogy az ilyen jelenségekben sokszor nagy szerepe van a képzeletnek, a félelemnek, hogy valaki ugye zaklatott lelki állapotban a saját árnyékától is megijed. Azonban, ugye, hogyha ilyenről számolnak be, hogyha ilyen jelenségek történnek, akkor ugye hát meg kell vizsgálni az esetleges ugye okokat, mert nagyon sokszor az ok lehet az, hogy valójában egy megszállott személy van jelen a házban. Tehát, hogy az ördög jelenlét valamiképpen mégiscsak személyhez kötődik és kisugárzik a környezetére is. A múltkor említettem, hogy Gabriel Amort, a római egyházmegye, és talán a világon jelenleg a egyik legismertebb exorcista, szerint például egy olyan személy, aki nem csak hogy notorikusan, tehát hosszabb időt keresztül folyamatosan súlyos bűnállapotában él, hanem ugye ráadásul szentségtörő, káromló életstílust folytat, tehát hogy ezek a személyek mint egy mágnesként vonzák arra a házra, az egész családra, a gonosz léleknek a jelenlétét. Na most azt mondja itten Amor atya, hogy bizonyos esetekben még arról is beszámoltak neki a hívek, hogy a gonosz lélek mint egy materializálódott, tehát mint egy testet öltött bizonyos
módon, rovar, macska, kígyó vagy barany formájában. Az, hogy egyszer egy ilyen exorcizált szemét párnájában egy élő varangyot talál. Ugyanakkor nagyon sokszor egy ilyen házban a lakók különböző fizikai panaszokról számolnak be. Álmatlanság, fejfájás, gyomorfájás, általános rossz közérzet, amely csak ahhoz a helyhez kötődik, tehát máshol nem jelenik meg. Aztán még az Amort atya fölfigyelt a házi állatok viselkedésére is, hogy például ő, amikor egy ilyen házba hívják, ugye exorcizmust végezni, akkor azt mondja, hogy érdemes megfigyelni a házi állatok viselkedését. Előfordul, hogy például egy macska sokáig ugye bámul egy meghatározott pontra, és egyszer csak ilyetten elmenekül. Hát valószínűleg azt mondja, hogy itt az állatok nem látnak semmiféle konkrét dolgot, vagy alakot, de elképzelhető, hogy az embernél nagyobb érzékenységgel föl tudják fogni a gonosznak a jelenlétét. Tehát nem egyszer az állatok viselkedése is segít eldönteni, hogy tényleg a gonosznak a jelenlétéről van szó, vagy pedig más okokra vezethető vissza. Ugyancsak a gonosz jelenléte kötődhet egy helyhez, egy házhoz, abban az esetben, hogyha ott például mondjuk egy mágiával foglalkozó személy lakott, és ugye gyakorolta is a fekete mágiát. Különösképpen sátánista szeánszok, fekete misék történtek mondjuk azon a helyen. Vagy például még olyan esetben is, hogyha mondjuk azon a helyen gyilkosság történt, nemi erőszak, hogyha prostitúcióval foglalkoztak, kábítószer kereskedelemmel, vagy kábítószerezéssel, tehát az ilyen fajta nagyon notorikus bűnök, amelyek gyökerei megrontják az embert, ezek is oda vonzák arra a helyre a gonosznak a jelenlétét. Tehát mindezekről ki kell kérdezni a házlakóit, hogy ugye ez exorcista eldönthesse, hogy mi a teendő. A legtöbb esetben egyszerűen házszentelést végeznek, ebből többféle ugye könyörgés van a szertartáskönyvben. Ugye minden egyes szobát meghintenek szentelt vízzel, tömjénnel, van olyan eset, hogy szentmisét is végeznek az illető házban, és van még egy nagyon hatékony szentelmény, amiről később szó lesz, ez pedig az exorcizál só és olaj. Tehát bármelyik pap tud ilyet készíteni, a régi szertartáskönyvben megvan az imádság, amivel ezeket a sót meg az olajat exorcizálják és megszentelik, és akkor ezt úgy alkalmazzák, hogy vagy külön-külön, vagy összekeverve, például az ablak párkányra szórják, vagy a szoba négy sarkába, és természetesen közben imádkoznak. Tehát ugye ezek nem valamiféle varázsszerek, nem valamiféle ilyen bálintaloknak megfelelő mágikus dolgok, hanem ezek szentelmények, tehát olyan anyagok, amelyekre ugye, amelyekhez az egyháznak az áldása és ezáltal az Isten jelenléte kötődik, és ugye a szentelmény az annyiban több az egyén imánál, hogy az egész egyháznak az imádsága és a közbenjárásának kötődik hozzá. Tehát ezért tudnak ezek hatékonyak lenni a gonosz lélek ellen. Igen, olyanról is beszámol a Amor atya, hogy nem egyszer előfordult ilyeneket is látott a saját szemével, hogy székek repültek, táncoltak a szekrények, tehát mindenféle föliratok jelentek meg, ugye Isten káromló föliratok a falon, vagy például ismeretlen rovarok hirtelen nagy számban ellették azt a helyiséget. Tehát nem egészen olyan drámai, mint ahogy egyik másik ilyen horrorfilmben látható, de azért sok igazság van benne, hogy ezek előfordulhatnak a valóságban is. Igen, egyébként
Azt mondja Abort atya, hogy néha az ilyen éjszakai zajoknál, eszeknél egy másik ok is lehet, nem gonosz lélek jelenlétéről lehet szó, hanem a tisztító tűzben szenvedő lelkek kérik az imádságokat. Az én volt előnk előjáróm, a nyugalmazott Berjel azt mondta, hogy őt mindig olyan hajnali 3-4 óra között fölébresztik a szenvedő lelkek, és az imákat kérik. És ő ilyenkor mindig imádkozik azokért, akiket ugye ismert, akiknek a lelkipásztora vagy barátja volt, és hát ez szép szokás, hogy ne feledkezzünk el róluk. Tehát kérik az imádságokat az imádságokat. Tehát ezek a tisztító tűzben szenvedő lelkek soha nem akarnak megijeszteni, hanem ez mindig egy ilyen diszkrét jelenlét, ami nem félelmet gerjeszt semmiképpen. No, egy külön kérdés, ami fölmerülhet, hogy megszállhat-e a gonosz lélek házi állatokat? Hát, hogyha az evangéliumot nézzük, akkor a válasz az, hogy igen, mert ugye amikor a gerázai megszállottból kiűzte az Úra a gonosz lelket, ráadásul azt mondja, hogy légió a neve, mert sokan vannak, ugye? Hát akkor a gonosz lelkekbe a közel ugye legelő sertés kondát szállták meg, és hát ezek ugye berohantak a tengerbe. Tehát elképzelhető az, hogy ez megtörténik, de az Amon tartja azt mondja, hogy sokkal gyakoribb, hogy nem a házi állat van ugye a gonosz lélek hatása alatt, hanem például bizonyos mágusok, ilyen ördöggel kapcsolatban levő személyek, mondjuk a macskájuk révén juttatnak rendeltetési helyükre különböző elátkozott, megrontott tárgyakat, tehát közreműködnek a mágiában ezek az állatok, de ők maguk egyébként nincsenek ugye a gonosz lélek hatás alatt, hanem az a személy, aki őket oda küldte vagy beindomította. Egyébként léteznek áldások, szentelések az állatokra is, a szertartás könyv ezeket ismeri, sőt, a ókeresztény korban is Tertullianus már a 3. században beszámolt arról, hogy az egyház végez exorcizmust személyek, tárgyak, helyek és állatok fölött is. Tehát ez nem egy újdonság. No, a következő, térjük vissza a személyekre. Tehát ugye a megszállottság az a legsúlyosabb zaklatása az ördögnek, amikor a gonosz lélek birtokba veszi egy bizonyos személynek a testét, a lelkét ugye soha, a lelkét azt az ember csak önként adhatja oda, amikor ugye bűnt követel, vagy szövetséget köt a sátánnal, de a testnek a megszállása az történhet ugye az ember akarata ellenére is. Valójában a gonosz lélek, hát ahogy említettük, mindig úgy viselkedik, mint az Isten majma. Tehát, hogyha a második isteni személy megtestesült emberré lett, akkor ő is valamiképpen ezt próbálja majmolni. Ezért ugye fontos neki, hogy egy testben ott legyen, és azon a testen keresztül működjön. Azt is mondtuk, hogy önmagában, tehát nem biztos, hogy ez a személy bűnös, tehát szentek is voltak ilyen állapotban, megszállás állapotában, és ez az egész dolgot, ugye a sok szenvedést, ami ezzel jár, engesztelésül ajánlották föl. Hogy egyszerűen az Úristen azért engedte meg, hogy próbálat tegye, hogy a hitüket megerősítse. Arról is beszéltünk, hogy ugye ilyenkor a megszállott nincs tudatában annak, hogy mi történik, hogy mit mond, vagy mit tesz, tehát nem tehető érte közvetlenül felelősség. Azonban vannak az ördögi jelenlétnek, vagy zaklatásnak enyhébb formái is. Például ilyenek a rontások, a fekete mágia, az átok, a szemmelverés, vagy a barátok. Ugye a közös bennünk az, hogy valaki ártani akar a másiknak, mégpedig az ördög közreműködésével, az ördög segítségével. Na, mindjárt sorra vesszük őket. Igen, először a
fekete mágia vagy boszorkányság, illetve ide tartoznak a különböző sátán imádó rítusok, amelyeknek a csúcspontja a fekete mise, ugye a misének a kiforgatása, meggyalázása. Tehát itt arról van szó, hogy mágikus formulák vagy összetett rítusok segítségével a sátánhoz könyörögnek, ám különleges tárgyak használata nélkül. Ugye tudjuk, hogy a Szentírás az ilyen praktikákat szigorúan elítélte, az Ószövetségben ugye halálbüntetés jár arra, aki fiát vagy lányát arra készteti, hogy tűzön menjen át, aki jövendőmondása, valás, varázslása, csillagjóslása vagy boszorkányságra adja magát, aki bűbájosságot űz, szellemet vagy lelket kérdez, halottat idéz. Ne forduljatok halottlátókhoz, ne keresetek fel jósokat, mert beszennyezitek magatokat. Azt a férfit is asszonyt, aki közületek halottlátó vagy jós lesz, halálra kell adni, meg kell kövezni, vérük visszaszáll rájuk. Ugye ezt mondja a Levíták könyve a 20. fejezetben. Tehát nagyon-nagyon félti az Úristen az ő népét ezekről a pogány praktikáktól. Na most ugye a mások megátkozása kapcsán, és zárójelben hozzáteszem, nehogy azt gondoljuk, hogy ez csak a múlthoz tartozik, hogy ugye az elmaradott koroknak egy ilyen atavisztikus maradványa. Sajnos ezek a gyakorlatok ma is élnek és virulnak, a technika, a tudomány fejlődésétől függetlenül, ugye, mert az ember sajnos technikailag fejlődik, de erkölcsileg nagyon sokszor nem, hanem inkább visszafejlődik. És ugye műveltségtől vagy iskolázottságtól független ezek a dolgok, tehát egészen komoly diplomás emberek is olykor fordulnak mágusokhoz, jósokhoz. Hát ugye egyik másik újságos az ember fölüli, és a hirdetések rovatban találhat, hogy oktatások küldése, eltávolítása, átkok szórása, stb. Tehát vannak, akik hirdetik magukat, és ebből élnek, hogy ilyet művelnek. Tehát ugye itt mindig a közös az, hogy ezeknek a forrása mindig a gonosz lélek. Ők hívják segítségül. Különösen mély a hatása az átoknak akkor, hogyha valaki olyantól származik, aki vérségben, kötelékben, vérségi kötelékben áll a szenvedővel, ugye, a megátkozottal. Ugye, ugyanúgy, ahogy például a szülő, nagyszülő áldása, ugye, rengeteget jelent. Hát gondoljunk bele, hogy a Szentírásban mit jelent például az atyai áldás, vagy ugye az apa utolsó áldása az elsőszülött fiúra. Hát ugyanez, csak a negatív értelemben a szülőnek, vagy a közeli vérrokonnak az átka, és különösen akkor, hogyha az élet valamilyen különös életfordulóhoz, például születéshez, vagy házasság kötéshez kapcsolódik. Tehát itt azért ebből azt is lássuk meg, hogy ellentétben mennyire fontos az, hogy a szülő az rendszeresen megáldja a gyermekét. Ne csak imádkozzon érte, hanem adjon neki kifejezetten áldást. Ugye. Gyönyörű szép szokás, hogy például újmise előtt, mielőtt az új pap elindulna a templomba, az első szentmisét bemutatni, lent érve a szülei elé, és áldásokat kéri. Majd a mise után ő áldja meg a szülei. Ugyanezt lehet megtenni esküvő előtt is például. És ennek nyilván óriási hatása van. Tehát próbáljuk jóval ellensúlyozni a rosszat is, és megelőzni a rosszat. Nos, tehát és még egy fontos dolog, ugye itt az Amort atya beszámol egy olyan esetről, hogy egy édesanyja nagyon ellenezte a fiának a házasságát, ugye kifogásolta a mennyasszony személyét. És hát átkot is szórta az illető lányra, nem is jött el az esküvőre, és amikor megszületett a gyerek, akkor azt gondolták, ugye a fiatal szülők, hogy hát
hát ha meglátja az unokát, vagy legalább egy képet küldünk róla, hát ha megenyhül, és akkor a szíve hát ugye megpuhul egy kicsit. És küldtek neki egy egész alakos képet a gyerekről, és hát ugye a nagyanya, ha annak nevezhető, hát ahelyett, hogy megbocsájtana és kiengesztelő, nem átkodjódott erre a gyerekre. És hát utána ugye hát folyamatosan iszonyatos katasztrófák érték, betegségek, problémák az élete során, és hát exorcizmusra kényszerül. Tehát manapság, amikor ugye minden annyira nyilvános, és sokszor teljesen ledöbbenek, hogy az interneten például az emberek milyen bátran publikálnak saját magukról és a családjukról, a gyerekeikről mindenféle képeket, a legintimebb képeket is. Hát ugye gondoljunk bele, hogy azért nem mindegy, hogy azokat kilátja. Legalább valami korlátozás kéne, hogy ne férhesse hozzá bárki. Mert ezek, akik ilyen átokokkal foglalkoznak, ezek ugye, majd visszatérünk erre, vágynak arra, hogy az illető szemétől, akit megátkoznak, kapjanak valamit, a ruhadarabot, hajtincset, egy kis szőrszálat, vagy körmöt, vagy valami ilyesmit, esetleg képet. És különösen az egész alakos képek alkalmasak az ilyesmire, és különösen az illető arca is látszódik. Tehát ez ilyenekkel nagyon vigyázni kell, mert ugye ez közismert az ilyen körökben, hogy a képpel sok mindent lehet jobb, rosszat is tenni, ugye. Aztán egy érdekes dolog a szemmel verés, ugye. Ez azt jelenteni, hogy valaki a pillantásával ártani akar, tehát ugye valamiképpen a gonosz léleknek a hatását küldi a másikra a pillantásával. Hát ez ugye különösen az olaszoknál divat úgy látszik, mert egyes olaszok, akik nem szerették a Boldog 9. Pius pápát, olyan, hogy ellenkezett a ugye Olaszországnak az egyesítésével, hát őt is ilyen személynek tekintették, aki szemmel verést küld a tekintetével. Szóval képzeljük el azt, hogy a katolikus János olasz még ilyesmit gondol a pápájáról. Na de lényeg az, hogy ilyen lehetséges, bár azt mondja az Ámor atya, hogy ő nem sok ilyennel találkozott. Ami azonban a lényeges dolog, hogy bár ki is küldte a gonosz hatást, az átkot, szívből meg kell neki bocsátani, ez az első lépés. Tehát megbocsájtani, imádkozni érte, akár szentmisét is felajánlani érte, mert a gonosznak az egy olyan győzelme lenne, hogyha ez a dolog, és főleg, hogyha csak gyanúról van szó, hogy én gyanakodszom arra, hogy valaki küldött rám egy ilyen átkot, vagy egy ilyen dolgot tett velem. Tehát, hogyha gyűlölet születne a szívemben, bosszúállás, bosszúvágy, ez mindenképpen a gonosznak egy újabb győzelme lenne. Tehát ezeket le kell győzni is. Az első lépés a gyógyulás felé a szívbéli megbocsájtás. Tehát a következő ilyen praktika a varázslatok. Ugye ez talán a legelterjedtebb formája az ilyenfajta átkoknak. Tehát a lényeg az, hogy csinálnak egy tárgyat, amely a szimbólum szerepét játsza, és ezt a tárgyat a sátának ajánlják fel, hogy a rontó erejét a tárgyba helyezze. Na most megint csak a magyarázat az, hogy a sátán az Isten majma. Ugye Isten is anyagi közvetítőket használ fel, ugye kenyeret, bort, vizet, olajat, hogy az ő szentségi kegyelmét közölje. Hát a sátán is próbál ilyen idézőjelben vett szentségeket létrehozni, amelyeken keresztül ugye működik, és az Isten utánozza. Na most ugye ezeket a megátkozott tárgyakat, ugye ebből a minnyáján hallottunk ezekről a vudu babákról, hogy azt, akit az illető utál, annak a figuráját megformálja, és utána mindenféle tűkkel, késekkel szurkálja például, hogy fájdalmat okozzon az illető személynek. Na most azt mondja, hogy lényeg az, hogy ezeket a megátkozott tárgyakat el kell juttatni valahogy az áldozathoz, vagy közvetlen úton, hogy megetetik, vagy megitatják vele ezt a bizonyos például kogyvalékot, ami meglehetősen gusztustalan, mert például különféle, hát nem csak
füvekből vagy porokból állhat, amelyek legtöbbször feketék, tehát égetésből származnak, de például lehet menstruációs vérből, halottak csontjaiból, állati testrészekből, tehát azért meglehetősen undorító dolgok ezek, amiből ezek a bálitalok készülnek. De ugye nem a hozzávalók azok, amik igazán ártalmasak, hanem az az ártó szándék, ami ehhez kapcsolódik. Tehát, hogy miközben ezeket készítik, a gonosz lélekhez fordulnak segítségért. No, amikor valaki egy ilyet megeszik, vagy megiszik, jellegzetes gyomorfájás jelentkezik. Erről a múltkor beszéltem, hogy ez is a ördög jelenlét egy jelen lehet, hogy a szegcsont alatt egy nagyon erős, éles fájás jelentkezik, ami semmiféle gyógyszerre vagy kezelésre nem múlik el, és néha megmagyarázhatatlan módon helyet is változtat ez a fájás. Egyébként van olyan is, hogy szintén ilyen iszonyatosan erős is, és elmulaszthatatlan fejfájások gyötrik az illetőt. Hát itt, ilyen esetben mindenképpen el kell távolítani ezt a tárgyat, vagy természetes ugye bőrürülés, vagy hányás révén. És ugye azt mondja az Ámor atya, hogy hát nem egyszer exorcizmus alatt jöttek ki ezek a dolgok. Néha csak ilyen, hogy pillanat. Néha sűrű habos nyál formájában, néha fehér darabos tép formájában, de néha, az, hogy ő maga is tapasztalt ilyet, szögek, üvegcserepek, összetekelt vashúzalok, összecsomózott cérnaszálok, vérrögök, apró fafigurák, amelyek macskát, oroszlát vagy kígyófejet ábrázolnak, illetve csontdarabkák jöttek ki mondjuk hányás révén, illetve előfordul, de érdekes, hogy akármilyen szúrós és éles tárgyal is volt szó, nem okozott vérzést vagy fájdalmat, hanem azt mondja az Amor atya, hogy előfordulhat, hogy ezek akkor materializálódtak, amikor ugye kijöttek. Vagy például, hogy az exorcizmus alatt az illető iszonyatos súlyt és fájdalmat érez a gyomrában, mint hogyha egy kő volna benne, és akkor csak egyszer mellette megjelenik egy kő. Tehát ilyen is előfordul például. Szóval ugye mindenképpen az exorcizmus alatt ezekről meg kell szabadulni. És ugye van olyan mód is, hogy ezeket a tárgyakat közvetett úton juttatják el a kiszemelt áldozathoz, ugye, tehát úgy, hogy kapnak tőle, ahogy az előbb mondtam, egy fényképet, vagy csinálnak róla egy bábot, vagy valamilyen testükről származó valamilyen ugye, darabkát szereznek be, és akkor ezeket áldozzák meg. Igen, ezekről a vudu babákról már az előbb beszéltem, tehát a megáldozott pontosan a testének azon a pontján érez fájdalmat, ahova ugye beszúrták azt a bizonyos bűt vagy kés, és az exorcizmus alatt előfordult, hogy tényleg az illető testéből hosszú furcsa tű került elő például. No, aztán igen, nem egyszer ezeket a tárgyakat a párnákba vagy ágybetétekbe rejlik el. Színes összecsomózott szallagok, szorosan összegubancolt hajtincsek, csomókkal teli kötelek, gyapjú gombolyakok, vérrögök, vas és vadarabok kerülhetnek elő ilyen helyekről. És itt a múltkor említettem egy saját tapasztalatomat, hogy egyszer egy olyan hölgy, akit a férje elhagyott egy másik asszonyért, a saját párnájába talált, és el is hozott nekem ilyen összecsomózott cérna gubanc volt tulajdonképpen, hogy,
hogy csináljon vele valamit, szabadítsa meg őt ettől. Hát ugye, mert ő fél tőle, hogy mit kell ilyenkor csinálni. Hát azt mondja a Ámor atya, hogy mindenképpen ugye szentelt vízzel meg kell hinteni, és el kell égetni, és hát amennyiben nem éghető, akkor szentelt vízzel való meghintés után folyóba kell dobni, folyóvízbe kell dobni ezeket a dolgokat. A semmiképpen nem ajánlja le folyóba, mert volt olyan eset, hogy utána ez problémákat okozott, és visszajött az egész tartalma lefolyónak. Tehát, és mindenképpen közben imádkozni, tehát szentelt víz használat és ima, tehát mindig az a jó Istenbe bízni, és rászegezett tekintettel ugye szabadulni ezektől a dolgoktól. Olyan is előfordult, azt mondja Ámor atya, hogy ezek az idegen tárgyak nem bukkannak elő első pillantásra, csak a szentelt vízzel való meghintés után, vagy például, hogyha egy szent képet, vagy egy feszületet, vagy egy rózsakűzért helyezünk oda. Továbbá arra is figyelmeztet Ámor atya, hogy a rontások nagyon sokszor nem érik el a céljukat. Miért? Hatástalanok maradnak, mert vagy Isten nem engedi meg. Egyszerűen Isten ugye mindenkor végtelenül nagyobb hatalmú, mint a sátán, tehát egyszerűen megállt parancsol neki. Olyan is lehet, hogy hatástalanok ezek az átkok, mert a kiszemelt áldozat jól védett mi által, természetesen az ima és a szentségek által. A egyházatyáknál is van ilyen eset, hogy az egyik ilyen pusztai remetét megállapozta valaki, és hát jött ugye a gonosz lélek, mondta a mágusnak, hogy hiába mesterkedem, hiába próbálkozom, de ez a remete egy olyan imádságos lélek, és annyira Istenben él, hogy egy tüzes fal veszi őt körül, amit nem tudok áttörni, és nem tudok hozzáférni. Tehát ugye minden azon áll, vagy bukik tulajdonképpen, hogy mennyire élünk az Istenben, vele szoros kapcsolatban. Aztán olyan is van, hogy számtalan ilyen mágus eléggé ügyetlen, vagy pedig egészen egyszerűen csaló. Sőt, olyan is van, hogy a mágus megteszi a maga dolgát, de az ördög egyszerűen még a saját követőit is becsapja, és hát nem működik közre. Ugye azt ne várja senki a gonosz lélektől, hogy ő egy ilyen fair play-t játszon, és betartsa az ígéreteit, mert ő ugye soha nem előbb volt híres. Ő a hazugság atya, tehát bármit ígér, egészen biztos, hogy nem fogja teljesíteni, és pont a saját követőivel fog a legjobban kitolni, ezt előbb-utóbb megtapasztalják, csak nem, hogy már késő legyen. Ugye, tehát éppen ezért azt mondja Ámor atya, hogy súlyos hiba lenne állandó rettegésben élni valamiféle rontástól. Egyszerűen bízni kell abban, hogy az ördög az ugye csak egy teremtmény. A mi oldalunkon pedig a mindenható Isten a teremtő van. Tehát azt mondja a Jakab levél is, hogy szálljatok szembe a gonoszszal, és ő elvid előletek. Tehát kitartani a hitben, az imádságban, és hogyha velünk van Krisztus kegyelme, velünk van a szűzanyának az oltalma, az angyalok, a szentek, az őrangyalnak a jelenléte, hát ebben kell bízni, erre kell gondolni, akár mennyire is elfog minket esetleg olykor a félelem. No, aztán ilyen is előfordult a rontások hatására, hogy például vannak megosztó rontások, hogy hirtelen minden különlegesebb ok nélkül szétmennek jegyességek, vagy házasságok, vagy barátságok. Ugye, vagy éppen fordítva szerelmi rontás is van, hogy ugye mindjárt ismerjük ezt, hogy valaki ugye viszonzatlan marad a szerelem, és akkor elmegy egy ilyen fajta mágushoz, rendel egy bizonyos varázslatot, megitatja az illető áldozattal, de hát ezekből általában sikerül is, általában sohasem lesznek jó, boldog házasságok, hanem mindig ugye rosszul sül ki a dolog. Lehet a rontás következménye betegség is, ugye létezik ilyen pusztító rontás is, vagy halálos rontás is, és hát azt mondja Ámor atya, hogy arra azt viszont tudni kell, hogy aki
ugye a szentségekhez folyamodik, és az Anya Szent Egyház oltalma alá helyezi magát egy gyógyulással, szent áldozással, akár ördögűzéssel, az biztos, hogy ugye az élete meg lesz kímélve, hogy nem tudja a sátán az életét elvenni. Ugye gondoljunk bele Jobb könyvébe, amikor azt mondja a gonosz léleknek az Úristen, hogy bármit tehetsz vele, de az életét kímél meg. Tehát az életét nem engedem, hogy bántsad. No, szóval, és azt mondja Ámor atya, hogy nem egyszer az Úristen csodás módon is közbeavatkozott, hogy a halál ne következzék be. Nem egyszer ezek a fajta rontások együtt járnak a gonosz lélek egyéb zaklatásaival, vagy a megszállottsággal, és ilyen esetben szükség van az exorcizmusra. Ami a legrosszabb, hogy ha valaki ilyet tapasztal, ilyen jelenségeket is fölmerül a rontásnak, az átoknak a gyanúja, ugye a legrosszabb, amit az illető tehet, hogy elmegy egy ilyen mágushoz, varázslóhoz, és azt mondja, hogy hát tegyenek valamit, de gyorsan. Nem mindegy, hogy mennyibe kerül, fizetek, ugye. Hát lehet, hogy tudnak segíteni abban a pillanatban, de utána a baj rövid időn belül visszatér. Mindig visszatér, és még súlyosabb formában, utána még többet kell fizetni érte, és gyakorlatilag a illető áldozat, hát a sátántól kéri a megoldást, a sátán által okozott bajokra, és mindig mélyebben süllyed a csapdába, és mindig jobban oda kötődik, úgyhogy abszolút, ami biztos, hogy ilyen helyekre nem szabad menni, és ilyet nem szabad kérni. Ugye, az egyik lelkipásztori helyemen, ahol szolgáltam falu helyen, ott ugye figyelmes lettem arra, hogy iszonyatos mennyiségben fogy a szentelt víz. Ugye, egy ilyen hatalmas nagy kő edény volt, és hát havonta meg kellett tölteni. És eleinte örültem is, hogy milyen jámolok ezek az én híveim, hogy használják bőven a szentelt vizet. Aztán utól megtudtam, hogy a helyi javasasszony az nem egyszer oda küldi őket a templomba, hogy hozzanak szentelt vizet, szentelt gyertyát, és akkor ugye ilyen recepteket adott, hogy hányszor kell körbejárni a templomot, naponta hány pohár szentelt vizet kell inni, milyen alakzatba kell gyertyát gyújtani, és egy ilyen tanácsért 50 eurót is elkért. Ugye, tehát azért sajnos, az, hogy valaki sokat imádkozik, állandóan a templomban van, tele van a szobája szentképekkel, buzdít a szentelt víz vagy a tömér használatára, az nem garancia önmagában. Lehet, hogy emellett még mágiával is foglalkozik, és okkult praktikákat gyakorol, vagy másoknak javasol. Úgy mondtam is a kedves híveknek, hogy testvérek, 50 euróért elmennek oda, és ilyen hülyeségekbe belemennek, és a Szent Jónás az pedig ott van ingyen bármikor, és ezerszer hatékonyabb lenne, és azzal pedig nem élnek. Hát milyen szörnyűség, ugye, hogy a gonosz lélek mennyire félre tud vezetni embereket. No, aztán, igen. Ugye van olyan eset, egyébként az exorcizmus alatt, ugye erről már beszéltünk, hogy ugye meg is szólítja az ördögűző a gonosz lelket, és először ugye arra kényszeríti, hogy elmondja a nevét, hogy hányan vannak, mi a neve, mikor jött be, minek a hatására. És azt is meg kell tudni, hogy a megszállottság vagy az ördögi zaklatás neme, valamilyen rontás vagy átok következménye. És ha igen, azt is meg kell tudni, hogy pontosan mi volt az a rontás vagy az átok. Van-e valahol egy ilyen hordozó anyag elrejtve? Tehát ezt is a gonosz lélektől meg kell tudni. És azt mondja, hogy ezeket meg kell találni és el kell pusztítani. Az átok néha akkor fejtik ki hatásokat, amikor elkövetik őket. Tehát a varázsszernek az utólagos megsemmisítése az a
hatástalan, mert már kifejtette a hatását. De olyan is van, amikor ezeknek a varázsszereknek az elpusztítása megtöri a rontást önmagában. Nem egyszer a halálos rontásokat úgy csinálják, hogy például elárkozott húst ásnak el, vagy pedig például egy elárkozott állatot elásnak, és ahogy az a hús rohan, vagy az az állat haldoklik, úgy terjed a rontás az illető szemére. Tehát, hogyha időben megtalálják, és állítják ezt a folyamatot, akkor az illető személy is megszabadítják az állapotának a további romlásától. Tehát ezért is fontos, hogy az exorcizmus alatt ezekre fény derüljön. No, egyébként visszatérve ugye arra, hogy milyen gyorsan lehet szabadulni ezektől. Nagyon sokszor ugye egy exorcizmus nem elég a tényleges, teljes megszállottságnál, vagy a súlyos zaklatásoknál, hanem újra meg újra vissza kell térni, sokszor néha hónapokig, évekig is tart az exorcizmus. Sőt, Ámort atya azt mondja, hogy voltak olyan súlyos esetek, hogy csak enyhíteni lehetett a bajt, és nem lehetett teljesen megszüntetni. És ezért sokan kétségbeesésükben a mágiához fordulnak. Tehát, hogy nem szabad a gyors, látványos sikerre pályázni, hanem vállalni kell a gyógyulásnak a lassú folyamatát és tempóját. És a legfontosabb ugye az, hogy a megtérés az azonnal megkövetkezik. Tehát ugye nagyon sokszor Isten azért is engedi meg ezeket, mert nem egyszer, amikor valaki megtapasztalja a saját testén a túlvilági erőknek a létét, és látja, hogy a Földön nincsen az a tudomány, az az orvos, az a terápia, ami őt meg tudja szabadítani ettől a szenvedéstől, akkor magába száll és megtér, és szakít a bűnös élettel, ugye, mert sokszor éppen a bűnben való megáltalkodás lehet az oka ennek. Tehát az Úristen sokszor azért is engedi meg ezeket, hogy az illető személy térjen meg, térjen vissza a szentségek vételéhez, a rendszeres ima élethez. És pontosan ez az, amit a gonoszlélek el akar írni, hogy ezek a személyek, akik ilyen problémákkal küzdenek, hogy essenek kétségbe, jelentkezzenek bennük öngyilkos gondolatok. Gondolják azt, hogy fölösleges most már az imádság, rajta úgyse segíthet semmi. Tehát érezzék magukat teljesen elszigetelve, elmagányosodva, mindenfajta segítség nélkül is. Ezért van sokszor szükség a környezetnek a támogatására, hogy igenis buzdítani arra, hogy az Úristen akkor is tud segíteni erősen, és ugye használni kell azokat az eszközöket, amelyeket az Úristen rendelkezésünkre bocsátott. Igen. Egyébként még egy nagyon fontos dolog, hogy a rontás azért nagyon sokszor átcsaphat a megrendelőre is, vagyis a közreműködőre. Tehát nem egyszer az illető, aki ilyen módon ártani akarta testvérének, az megsírni, mert a gonosz lélek őt is célba veszi, nem csak azt, akire küldte a rontást. Egyébként ugyanígy például a mágiával kapcsolatban azt mondja, hogy kétfajta alaptípusa van a mágiának. Az egyik az imitatív mágia, ami azt jelenti, hogy eljárásban vagy formában utánoz valamit, tehát ezek a bábúval kapcsolatos ugye, átoküldések. A másik a járványszerűen, vagy fertőzésszerűen terjedő mágia, tehát ugye amikor az illetőnek egy-egy test darabjára, vagy ruhadarabjára, vagy fényképére ugye küldi az átkot, és akkor ugye innen képviseli tovább, innen terjed tovább az illető szemére a mágia. Ebből a szempontból nagyon-nagyon veszélyes a különböző
amulettek, talizmánoknak a viselése is. Ugye nagyon sokan ezt jóhiszeműen, hát ugye magukon hordják, gondolván, hogy hát biztos, hogy ártani nem ártat, talán használ is, nem egyszer nagy pénzeket is kiadnak ezekre, pedig tudni kell, hogy nem egyszer ezeket ugye szintén ilyen fekete mágiás szertartások keretében készítik ezeket az amuletteket, és ugye a mágusok ezeket szent szimbólumokká tartják. Vannak különböző eljárások, átmágnesezés, a bizonyos helyeken vagy napokon végzik ezeket a szertartásokat, amelyekkel ők ugye mint egy energiát gyűjtenek, ilyeneket mondanak, hogy ilyen kozmikus erőket próbálnak oda koncentrálni, pedig hát ugye ezek valójában a gonosz léleknek az erejét gyűjtik össze. Nem egyszer sajnos még töményt is használnak ezeknek az elkészítésénél. Tehát mondjuk, hogyha valahol nagyon intenzív tömény szagot érzékelünk, nem biztos, hogy annyira jámbor emberek laknak ott, hanem ez is lehet a mágia gyakorlásának a jele. Igen, különösen hát veszélyes a haiti mágia, ugye a haitiban szokásos mágia, illetve a braziliai makumba. Erre a kettőre figyelmeztet különösen az ámultatja. Ez az egy eset, amiről én beszámoltam a múlt alkalommal, ahol én is közreműködtem annál az olaszországi egzorcizmusnál. Ott ugye pontosan arról volt szó, hogy a vudú mágiához folyamodott az illető, és ezért történt a megszállás. No, igen. Aztán a jóslás is ugye igen veszélyes. A 13. században terjedt el a kártya jóslás. Ugye egyrészt ugye miért bűn a jóslás? Azért, mert az illető nem az Istenben bízik, nem tőle várja meg a jövője megoldását, hanem saját erejéből akarja ugye befolyásolni a túlvilági erőket, és valamiképpen ugye megtudni azt, amit nem adatott meg az embernek tudni. Tehát nem egyszer a jóslásnak is vannak ilyen következményei, mint a szorongás, mint például valakinek a gyanúsítgatása, ugye biztos ő az oka az én bal szerencsés, a szerencsének, stb. Tehát ez is egy ilyen pótlék vallás, ami az ember hosszú távon eltávolítja az Istentől, a igazi megoldások egyetlen forrásától. No, végül néhány gyakorlati kérdés, például, hogy ki végezhet exorcizmust, ugye? Hát, egyrészt, a múltkor is említettem, hogy meg kell különböztetni a szorongást és a tényleges exorcizmust. Mindenki, aki hisz Jézus Krisztusban, hatalmat kapott a gonosz lélek felett. Tehát a keresztségben bizonyos szinten mindnyájan kaptunk hatalmat a gonosz lélek felett, és ezért mindnyájan végezhetünk szabadító imákat. De ahhoz, hogy valaki a ördögűzés szertartását elvégezze az egyház által előírt szentelmény, az csak külön erre a célra kinevezett áldozó pap lehet. Tehát ugye én sem lehetek, mert nem kaptam a püspöktől erre külön engedélyt. A szentelésben kaptam rá lelki hatalmat, de ahhoz, hogy használjam ezt a hatalmat, ezért a püspöktől külön kinevezésre van szükségem. Ugye általában mondjuk sajnos nem minden egyházmegyében, de Magyarországon több egyházmegyében is a püspökök kineveztek egy papot ezzel a célra, hogy exorcizmusokat végezzen, ha erre szükség van. Ugye általában erre a feladatra hát komoly lelki életet élő, érett papokat kérnek meg, akik komolyan törekszik az életszentségre, kegyelem állapotában él, igencsak imádságos, tapasztalt, józan, ítélőképességű, tehát olyan személy, aki világosan tud látni.
Nagyon veszélyes dolog, ami egyes ilyen karizmatikus csoportoknál előfordul, hogy ugye egy ima csoport például a nagy lelkesedésében próbál direkt exorcizmust végezni, megszólítani a gonosz lelket és parancsolni neki. Ugye erre vonatkozóan van az apostolok cselekedeteiben egy részlet a 19. fejezetben, amikor ugye hát látták ott az emberek, hogy az apostolok Jézus nevében ördögöket űznek. Nagy sikerrel is, nagyon látványosan. És hát többen úgy gondolták, hogy ezt mi is kipróbáljuk. Milyen nagy sikerünk lesz, ugye. És azt mondták, ugye a gonosz léleknek, a megszállottban jelenlő gonosz léleknek, hogy rád olvasom Jézust, akit Pál hirdetett. És erre a gonosz lélek megszólalt. Jézust ismerem, Pálról is tudok, de ti kik vagytok? És ezzel az ember, akiben a gonosz lélek lakott, rájuk vetette magát, kettejüket leteperte, és úgy elvált velük, hogy ruhátlanul sebekből borítva menekültek ki abból a házból. Tehát ezért nem próbálkozunk ilyesmivel, hanem ugye a szabadító ima azt jelenti, hogy nem az ördöghöz fordulok, nem neki parancsolok, hanem az Istenhez fordulok, és tőle kérem a szabadítást. Egyébként ugye mindig a imádsághoz jó a bőjt is kapcsolódik, azt mondja az Úr Jézus, hogy nem megy ki ez a faj másképpen, csak imádság és bőjt által. Nagyon sokszor szükség van, és ajánlatosabb szíját, illetve az orvosnak a segítsége is. Ugye, mert nem egyszer ezek a panaszok pszichikai bántalmakkal is társulnak, tehát meg kell különböztetni a fizikai, vagy a pszichikai, és a természet fölött eredetű bántalmakat és betegségeket. És ami természetes eredetű, fizikai, vagy pszichikai eredetű, az orvosi módon kell kezelni. Tehát gyógyszerekkel, egyéb terápiákkal. Olyan pszichiát erre van szükség azonban, amikor az exorcistával kell együttműködni, aki legalábbis nem zárja ki az ördögi megszállottság lehetőségét. Tehát ne legyen teljesen ateista. Értse meg azt, hogy az emberi tudománynak vannak korlátai, és a tudománynak vége azért van azon túl is valami, amiben ő nem kompetens, hanem akkor tudja átadni másnak ezt a ügyet. Egyébként sokszor javasolja a különböző karizmatikusoknak a közreműködését, tehát olyan személyek vagy közösségek, amelyek különösen imádságosak, elfogadják és tisztelik az egyház tekintélyét, akik ugye tudnak hátteret biztosítani. Ugye említettem a múltkor, amikor végeztük ezt az Olaszország exorcizmust, hogy akkor alatta a templomban az egyik atya misézett, és a hívek imádkoztak folyamatosan, tehát fontos ez az imádságos háttér, és ugye ezek a, sőt, nem egyszer a, ugye olyan személyeket is segítségül hívott Ámort atya, akiknek ugye különböző képességeik vannak, úgynevezett látnokok vagy érzékelők, akik ugye, tehát nem ilyen okkult személyek, vagy bármiféle ilyen gyanús alakok, hanem tényleg imádságos, alázatos, önzetlenül dolgozó személyek, akiknek az Úristen megadta azt a azt a képességet, hogy ugye tisztán lássanak egyes dolgokba. Például, hogy van-e ördög jelenlét, vagy nincs. Fennáll-e az átok, vagy rontás, vagy pedig valami más lehet az oka. És azt mondja, hogy ezeket arról lehet megismerni, hogy tehát mindig alávetik magukat az egyház tekintélyének, imádságos, lelki életet élő személyek, akik nem pénzért teszik, amit, tehát nem kérnek érte ugye fizetséget, és amikor például imádkoznak, akkor, vagy ugye gyógyítanak, akkor nem veszítenek energiát, nem kell utána föltöltődniük, mert ugye ilyen látnok vagy karizmatikus személy az nem a saját erejével gyógyít, hanem az Isten erejével. Tehát ő csak egy közvetítő, abban nem fog kimerülni, mint egy ellenmó, ugye, aki hát ugye mindenünk beleadta. No, szóval, igen, és most lassan majd be is fejezem. Ugye még egyszer, tehát mit lehetnek a megszállottság, illetve az ördögi zaklatás tünetei?
Ma már említett fej- és gyomorfájás, főleg a szegcsont alatt. Vándorfájások, véraláfutások, amelyekre nincs semmiféle természetes magyarázat, és gyógyszerre, vagy bármiféle orvosi terápiára nem enyhülnek. Az imádság hatására viszont enyhülnek. Hirtelen föllépő furcsa, erőszakos viselkedés is lehet a tünete ennek, ugye. Például valaki a családtagjaira rátámad, minden lehetséges, minden látszólagos ok nélkül. A tanulás, ima élet hirtelen abba hagyása. Tehát valaki, aki egyébként templomba jár, vallásos, szorgalmas, munkás, jó tanuló, és hirtelen ez mind abba marad, mintha elvágták volna. Néha egyenes harag a szent dolgok felé, tehát a templom vagy a feszület láttán, ugye megmagyarázhatatlan harag és undor. Különleges erő ugye jellemzi sokszor ezeket a megszállottakat. Nem egyszer exorcizmus alatt ugye le is kell fogni. Tehát a korához és a fizikai állapotához aránytalanul nagy testi erő. Ismeretlen dolgoknak a meglátása, ismerete. Nem tanult nyelvet, ugye. Például ugye említettem ezzel az olaszországi esettel, hogy a Fülöp-szigeteki lány pontosan meg tudta válaszolni a magyarul feltett kérdést, ugye például, vagy megszólal egy olyan nyelven, amit soha nem tudott beszélni. Ezek mind gyógyszerekre nem reagálnak, és amikor megjelenik egy ilyenfajta ugye, kitörés, utána nem emlékszik arra, hogy mi történt vele. Amikor viszont tudatánál van, akkor kétségbeesés, félelem, öngyilkos hajlam jellemző ezekre a személyekre, nem egyszer. Egyébként, hogy tényleg fönnáll-e az ördögi hatás, vagy nem, van egy ilyen próbamódszer is, amit néha alkalmaznak az exorcisták, például, hogy valamelyik ruha darabját az illetőnek megszentelik az ő tudta nélkül, és ráadják. És ugye nem egyszer van, hogy teljesen, ugye, hát megmagyarázhatatlan módon, hát letépi magáról is, nem bírja elviselni a testét. Vagy például, hogyha egy szentelt, kis szentelt vizet tesznek az ételébe, és attól is így kirobban is megvadul, tehát pedig nem tudja, hogy mi van benne, vagy ehetetlennek érzi azt az ételt például. De azt mondja, hogy ez a próba, ugye ez csak ugye arra vonatkozik, hogy ha jelentkezik ilyen reakció, akkor biztos, hogy ördögi hatásról van szó. Hogyha pedig nincs semmi reakció, az nem garantálja, hogy nincs ördögi hatás. Tehát attól még lehet. Tehát sajnos a gonosz lélek nem egyszer, hát, hogy mondjam, a szentelt víztől se fél minden esetben, vagy a tömjéntől, vagy az oltári szentség jelenlététől sem. Egészen váratlan helyekre is be tud férkőzni. Tehát sajnos abszolút garancia az nincs. No, igen. Egyébként a exorcizmus folyamán megfigyelhető, hogy a különböző gonosz lelkek és különböző ugye, kategóriái más és más dolgokra reagálnak. Ugye a exorcista folyamatosan próbálja ingerelni, piszkálni a gonosz lelket, hogy megnyilvánuljon, mert minél inkább megnyilvánul, annál jobban gyöngül, és annál közelebb a veresége. Tehát megfigyelhető, hogy bizonyos kifejezésekre jobban reagál, és akkor ezeket a szavakat vagy mondatokat többször ismétli az ördögűző. Vagy például vannak, akik a szentelt vízre érzékenyek, vannak, akik a ráfújásra. Ugye tehát a keresztség szertartásában és a régi rítusban ráfúj a papa a gyermek arcára kereszt alakban. Ugye kétfajta fújás van, ez ugye ilyen papi technikai dolog. Van az inszufláció, ami sugárban történik, hideg levegővel. Ugye tehát ez az ördögűző fújás, és van a haláció, amilyen lehelés, tehát meleg lehelet, ez például a keresztkút szentelésnél, vagy a krizma szentelésnél, amikor a szent lelket közé, ugye egy bizonyos szentelménnyel a pap. Tehát ez az inszupláció módjára való ördögűzés. Aztán ugye ókeresztény korban is alkalmazták. Egyes ugye fajta gonosz szellemek a tömjérre érzékenyek. Érdekes, hogy egyesek az orgonaszóra, vagy a gregorián énekre reagálnak. Menekülnek tőle.
Aztán ugye persze, hát ami mindig alkalmazható, az a feszület, szemkép vagy erekjeket is szoktak alkalmazni, de mindig vigyázva, hogy a ugye megszállott nehogy ugye véletlenül megszentségtelenítse, valami kárt tegyen benne. A megszentelt sorról, olajról, arról már beszéltem. És hát végül még egy ugye apró kis dolog, és itt tényleg lassan befejezem, hogy kell-e félnünk nekünk a sátántól, hogy ezek nagyon furcsa dolgok, főleg aki még ilyeneket nem hallott, lehet, hogy most megkérdőjelezi az én szellemi épségemet, vagy egyáltalán, hogy hogy lehet a 21. században ilyen dolgokról beszélni. Hát lehet, mert tények, mert vannak emberek, akiknek ez tönkre teszi az életét, jelen vannak a mi világunkban is. Nem azért meséltem el ezeket, hogy rettegjünk, féljünk a saját árnyékunktól is, hogy mindenütt átkokat és lottásokat lássunk, hanem hogyha ilyennel találkozunk, akkor tudjuk azt, hogy van megoldás, hogy az Anya Szent Egyház már régóta ismeri ezeket és küzd ezek ellen, és a gonosz lélektől ugye pedig nem kell félni, mert ugye ő egy láncra vett kutya, tehát azt tudja megharapni, aki a közelébe megy, és tudatosan kiszolgáltatja magát neki. Avilai Szent Terész írja az ő önéletrajzában. Ha az Úr olyan hatalmas, amilyennek én tudom és látom, ha az ördögök a rabszolgái csupán, amiben hitemnél fogva nem kételkedhetem, ugyan mi káromat okozhatják, ha a királynak és Úrnak szolgálatába szegődtem? Miért ne érezne magam olyan erősnek, hogy szembe merjek szállni akár az egész pokolba? Kezembe vettem egy keresztet, és úgy tűnt a számomra, hogy Isten öntötte belém a bátorságot. Rövid idő leforgása alatt olyannyira átalakultam, hogy nem féltem volna senkivel sem felvenni a harcot. Rájuk kiáltottam, most gyertek elő, az Úr szolgálója vagyok, hadd lássam, mit tehettek ti ellenem. Hát mi is legyünk ilyen bátrak, de nem alap nélkül, hanem ugye úgy, ahogy ez a bizonyos remete, hogy fölvértezte magát az imádsággal, a szentségekkel, azzal, hogy a kegyelem állapotába él folyamatosan, és akkor az Úristen megadja nekünk is, hogy egy tüzes fal legyen minket körül, és ne tudjon azon semmi gonosz erő áthatolni. És most zárásképpen egy szabadító imát fogunk elmondani, amire ugye, bár nem vagyok exorcista, én is, meg akár önök is fel vannak hatalmazva, tehát ehhez hasonlókat bármikor végezhetünk, hogy az Úristen ereje mindnyájunkat védelmezze. Hát akkor ezzel zárjuk is a mai napot.